kicsi vál! Vál! Játszi, engedd már ki a hajad! Jaj, várjatok! Most már húzzatok bele! Na, most komolyan vegyed! Hol ezt nem is láttam én? Mi? Ez az játszik? Na most csinálj vele! Ali! Ali! Lőd le! Na persze, fiúk is azért. Ezért egész szakos Miért? Azt még meg lehet csinálni. Nem?